Üdvözlöm a kedves nézőket, Fejős Ádám vagyok. Ma már döntően anticiklonális hatások érvényesülnek a Kárpát-medencében. Tőlünk északra helyezkedik el egy anticiklon. Ennek peremén ugyan a következő napokban is érkezhet majd egy kicsit nedvesebb levegő, viszont nagyon komoly felhősödésre ezúttal már nem kell számítani. Gomoly vagy fátyol felhők lehetnek az égen. Ezekből ma számottevő csapadék tulajdonképpen az ország legnagyobb részében nem valószínű, de azért a Kárpát-medence déli felében még előfordulhatnak gyenge záporok, de ezek is leginkább csak mutatóban alakulhatnak ki. A Kárpát-medence északkeleti tájain lehet majd egy kicsit szelesebb időre számítani, errefelé akár még meg is erősödhet a továbbra is északkeleti légmozgás. A sok-sok napsütés mellett a hőmérséklet csúcsértéke általában 11 és 17 fok között alakul. A következő napokban szépen lassan melegszik az idő, viszont mivel kevés lesz a felhő az éjszakai időszakban, kedden is és szerdán is elsősorban a szélvédett tájakon, az északi völgyekben -1, illetve kedden -4 fok is előfordulhat, úgyhogy arrafelé érdemes lesz majd egy kicsit rétegesebben öltözködni. Viszont napközben egy-egy zápor helyenként előfordulhat, emellett sok-sok napsütés valószínű csütörtökön is és pénteken is már emelkedik a hőmérséklet, és a sok napsütés hatására megindul majd a határozott felmelegedés. 18 és 23 fok között lesz a hőmérséklet csúcsértéke, azaz a gyors melegedés miatt egy pár fokkal melegebb lesz majd, mint az évszakos átlag. Felhőtlen időtöltést kívánok, viszontlátásra!